Annyira bomba vagy, baby, annyira szép a tested, ahogy kéri. Lehet, hogy belehalok én még ma éjjel, vagy csak a ruhádat szaggatom széjjel. Annyira látom, mocskos a véred, tudod, hogy ezért rajongok érted. Annyira bomba vagy, babám, annyira bomba vagy, cicám. Buta szöveg itt-ott, jönnek a gyíkok. Nem kell, hogy megfejtés vagy irodalmi hip-hop. Egészen másról kell szóljon ez az este. Pénz a zsebbe, Segg a segre. megveszük az egész whisky készletet, aztán hajnalra attól nagyon kész leszek. Utána 2 napig megy tőle a buli. Subi-dubi, yumi-yumi. Az ordasok állnak a parkett mellett, én meg legeltetem a szemem, hogy melyiknek kellek. Ennek, meg ennek.